Ez volt az utolsó életem. Szerencsére ez egy ilyen futurisztikus, transhumán, cyberpunk világ, ahol abszolút újra építhetem a testemet, szervkereskedők, nanorobotok és human engineering segítségével, ha van rá elég pénzem. 2024-ben azonban még nem tartunk itt. Elég egy genetikai probléma, egy baleset vagy egy vírus, és járhatunk egész életünkben kórházba, zabálhatjuk a pirulákat, és nyomhatjuk a laktóz és alkoholmentes életet. Viszont ez nem lesz mindig így. A vízió adott, és a tudomány eszméletlen sebességgel fejlődik, csak azért, hogy létrejöjjön az emberiség 2.0. A transzhumanisták azt vallják, hogy az ember a tudomány és a technológia segítségével nem sokára eljut arra a szintre, hogy átvegye a természet rendező szerepét, istenként teremtsen és alakítson át szerves és szervetlen létformákat. Teremteni azonban Frankensteinként is lehet. A félresiklott technológiai fejlődés kimenetelére hívja fel a figyelmet a 80-as évek közepén születő cyberpunknak nevezett sci-fi műfaj, amelyben vibráló neonszínekkel, gigaépületek előtt elszálló rendőrautókkal, nyomorult tömegektől zsúfolt utcákkal teli világképe rajzolódik ki olyan kultikus művekben, mint a Matrix, az Akira vagy a Szárnyas fejvadász. A létért való küzdelem egyszerre zajlik fizikai, virtuális és hálózati síkokon, amelyek között a határok teljesen elmosódnak. A transhumán és cyberpunk univerzum egyik legfontosabb szereplője a cyborg, a szerves és szervetlen találkozása egy testben. Ez a technológia tulajdonképpen már ma is a hétköznapjaink része. Pacemaker, inzulinpumpa, hallókészülék, de ez még csak a kezdet. Napjaink kutatói már bionikus karokon, agyi elektródák beültetésén és kiterjesztett valóságok létrehozásán dolgoznak, hogy megvalósuljon az akadálymentes ember-számítógép fúzió, amellyel egy napon már nem csupán hiányosságokat pótlunk, hanem emberfeletti képességekkel upgrade-elhetjük magunkat a robotika, a hálózat és az AI segítségével. A következő percekben olyan helyekre látogatunk el, ahol már gőzerővel dolgoznak az élő és élettelen, ember és gép egyre tökéletesebb fúzióján. Tartsatok velünk és kóstoljunk bele a cyborg jövőbe! A Cyberpunk túránk első szereplője Lévai György, Amerikában és Magyarországon képzett egészségügyi mérnök, aki egy személyes tragédia után hatalmas akaraterővel küzdötte fel magát a bionikus végtagfejlesztés élvonalába. Szervusz György! Szervusz! Nagyon szépen köszi, hogy fogadtál engem. Köszönöm, hogy jöttél. És mesélj, mi az a Humán-gép Interface Labor? Olyan eszközök meg technológiáknak a fejlesztésével foglalkozunk, amik azt segítik elő, hogy emberek hatékonyabban kommunikáljanak gépekkel. Legyen ez számítógép, legyen ez egy protézis. És ez melyik részemet fogjátok összekötni ezzel a távirányítós autóval? Azt majd meglátjuk, az a célunk egyébként ezekkel is, meg a különböző játéknak tűnő, de egyébként kutatásfejlesztési eszközökkel, hogy ezeknek az irányítását megoldjuk nem klasszikus módon. Tehát ne a szokásos távirányítóval lehessen irányítani, hanem akár izomjelekkel, vagy más perifériákkal. Az a kérdés, hogy hogyan tudjuk a felhasználó akaratát eljuttatni a protézisnek, hogy ő meg tudja állapítani azt, hogy én éppen mit akarok csinálni a karommal. Ki akarom nyitni a kézfejemet, be akarom csukni a kézfejemet, be akarok fogni valamit, stb. Stb. Ehhez nem lenne szükséges különböző agyhoz csatolt eszközök és stb., hogy fel tudja fogni, fel tudja mérni a gondolataidat, a vágyadat a gépezet? Nincs rosszabb hely, ahonnan megpróbálhatnánk gyűjteni adatot, mint az agy. Sokkal több információ van ott, amire nincs szükségünk, mint amire szükségünk van. Tehát inkább mindig az a cél, hogy olyan messzire menjünk el a testen és az idegrendszeren, olyannyira menjünk a perifériákra, amennyire csak lehet, hogyha ilyen jelet próbálunk gyűjteni, mert akkor sokkal tisztább lesz. Zajos a jel, úgyhogy el kell jutni oda, mikor már csak a specifikus információk mennek át a testeden. Ezekkel az elektródákkal tudjuk mérni azt, hogy milyen elektromos jelek generálódnak
az izmokba. Az, hogy milyen nagy az elektromos jel, az arányos azzal, hogy mennyire erősen feszítem azt az izmot. Próbáld hátrahajtani a kézfejedet. Zizeg? Igen. Erősebben. Tökéletes, így jó. Oké. Most meg fogsz csinálni egy ilyen betanítást. Erezd el a csuklódat, amennyire tudod? Még lazítsd el. Ez a pihenés állapot, mindegyik között lesz pihentetés. Vissza kell menni a pihentetés állapotába, így van. Nyisd szét az ujjaidat, pihentesd, ökölbe, forgasd lefele, pihentesd. Amikor csukló mozdulatokat csinálsz, próbálj az ujjaiddal nem mozdulni, mert az össze fogja kavarni őt, hogy nem tudja, hogy mit akarsz csinálni. Ez nagyon specifikus. Ide föl, kinyit, hoppá, várjál, visszahozom. Azaz. Pontosan te mikor veszítetted el a karodat? 2010-ben volt egy agyhártyagyulladásom, és az agyhártyagyulladás után beállt egy ilyen szeptikus sok, nem jutott oxigén az izmaimhoz, szöveteimhez, vagy a szövetekhez a perifériákon, és egyszerűen kiszáradtak, elhaltak, mumifikálódtak. És akkor ezeket amputálni kellett szépen sorban. De ugye, amikor megkaptam az első protézist, az volt 10 néhány éve, az olyan nagyon elkeserítő volt, hogy lehet az, hogy én bemegyek egy boltba, veszek egy telefont, és 150 dolgot be tudok állítani rajta, anélkül, hogy bárki adna nekem egy használati utasítást hozzá, míg hogyha kapok egy protézist, ami a testemnek a része kellene, hogy legyen, azt valaki beállítja valahogy, és én többet hozzá nem nyúlhatok, mert hogy hát az túl bonyolult, közben meg nem kifejezetten az. Már mérnöknek tanultam előtte, de teljesen más területen, és elkezdtem ezzel foglalkozni. Jelentkeztem a Fulbright ösztöndíjra, amivel pedig kijutottam az Egyesült Államokba, a Johns Hopkins Egyetemre. Ott már egy olyan laborban, ahol kifejezetten ilyen irányítási rendszereknek a fejlesztésével foglalkoztak. Csinálj egy ökölbeszorítást, és pihentesd. Most kiválasztom ezt a mozdulatot, amit az előbb csináltál, felülírom egy kicsit, és akkor ezt az információt hozzáadja. Most próbáld meg! Ennyi, hát ez fantasztikus. Ez a része, hogy szegmentáljuk a mozdulatokat menet közben, és akkor egy applikáción keresztül megmondom, hogy ennek a mozdulatnak most a kéz csukásának kellett volna lennie, ő fogja, integrálja az adathalmazba, frissíti a rendszert, és onnantól kezdve azokat a mozdulatokat sokkal nagyobb eséllyel fogja felismerni helyesen. Ez a fajta ilyen gyors update-elési lehetőség a felhasználónak a mindennapi működése közben, ez volt ez az én munkásságom, hogy az én a kontribúcióm ehhez a területhez. Na most próbáljuk meg fölvenni ezt a tollat. Jó, oké. Ez így rendben lesz. Akkor kinyitjuk. Hoppá, gyere vissza! Pihentesd. Oké. Ide jövök. Ide jössz. Próbálj rászorítani. Yes! És megvan. Mikor kaphatok én magam olyan cybernetic kiegészítőket, amivel sziklára tudok mászni örök életembe, és lézerfegyvereket tudok hozzácsatolni? Hogyha nem akarod levágni a kezedet, hanem elég, hogyha ráraksz valamit, az közelebb van azért valamivel. Tehát inkább csak exoskeletonra van szükség, ami felerősíti az egyébként jól működő rendszert. Az valószínűleg lesz is, meg használható is lesz. Azt gondolom, hogy azért évtizedes távlatokról beszélünk mindenképpen, protézisek esetében sok évtizedes távlatokról. Oké, rendben, de lesz és lehet. Figyelj csak, a Cyberpunkban is nagyon sokszor látunk a különböző műfaji produktumok között olyat, hogy emberek akár izomcsoportokat cserélnek ki, vagy egészítenek ki, tehát ilyen szempontból nem is exoskeleton, hanem csak ilyen addendumokat raknak magukba. Ilyesmi elképzelhető a jövőben? Persze, bármi elképzelhető. Ami megjelenik sci-fiben, fantasyben, valami alapja annak általában van, azért mostanában inkább a kis, biztonságosabb lépések felé hajlik a tudomány, néhány nagyra is szükség lesz, de azt gondolom, hogy ennek azért van reális esélye. Már a bionikus testrészek fejlesztésénél is jól látszik, hogy a robotika, az idegsebészet, a szoftverfejlesztés, a gépi tanulás és számos más tudományterület együttműködésére van szükség ahhoz, hogy eljöjjön a cyborgok kora. Ez hatványozottan igaz következő témánkra, a BCI-ra, vagyis agy-számítógép interfészre, amely már a Matrix közvetlen előképe. Míg Györgyék minél távolabb próbálnak lenni az agy
attól, hogy tiszta jeleket vegyenek le, az Ubert István vezetésével működő Hunlabban már-már a pilóták agyában turkálnak, hogy olvasni tudjanak az emberi gondolatokban. Hello and welcome to Cybathlon Challenges. Cybathlon, where skillful pilots team up with new technologies. Teams from countries around the globe fight to win the competition. Here we go. We have two incredibly competitive athletes here. Which team will present the smartest technology? Absolutely storming. So Experience counts. And who has the best pilot? 6:34. That is a massive, massive improvement. That was fantastic. Szervusztok! Hello, Gergő! Szia! Hello, szervusz Andris, szervusz Zoltán! Meséljetek, mire készültök épp? Hát a Cybathlonra készülünk, azon belül is a BCI, Brain Computer Interface, tehát az agy-számítógép kapcsolatok versenyszámra. És most zajlik az előkészület, tesszük föl a elektróda sapkát, amivel majd mérni fogjuk a pilótánknak az agyi aktivitását. Nemzetközi szinten van ugye meghirdetve ez a verseny, és jöhetnek akár ipari cégek, akik hozzák a robot kézprotézis, lábprotézis, bármilyen eszközt, meg lehetnek kutatócsoportok, egyetemek, akik benevezhetnek. És mindenki hozza természetesen a úgynevezett pilótáját, azt a mozgássérült embert, aki demonstrálja annak a rendszernek a működését. Mi a célunk ezzel a gyakorlással most? Mi az, amit finom hangolni kell még a verseny előtt? Itt elsődlegesen a pilóták próbálják megtalálni azt, hogy tudják irányítani a játékot. Mind a ketten a balesetünk előtt ugye sportoltunk, és ugye ebben a helyzetben nagyon nem sok lehetőségünk van egymással megméretni magunkat. Ez talán így az épp emberekhez képest mondjuk e-sportnak lehet elképzelni. Ahogy a legtöbb csapat működik ebben a versenyszámban, az kifejezetten az elképzelt motoros mozgatások használatára megy rá, mivel mozgássérült emberekről beszélünk, ezért nekik nem is muszáj, hogy csak és kizárólag elképzelt legyen. Kiadhatják azt az utasítást a fejükből, ami régen arra kellett, hogy ők járjanak vagy mozgassák a kezüket, hiszen a jel úgysem fut le. Tehát egy kicsit akár erősebb jelet tudunk így a fejükről gyűjteni, mint hogyha egy egészséges ember ül be ugyanígy a székbe. És most mi történik? Most kerülnek ki a képernyőre az utasítások, hogy mit kell csinálnia. Például most mozgatja a jobb kezét, az egyik oldalt, a másik oldalt meg tapossa a két lábát. És neki az a feladat, hogy mindig amelyik irányba mutat a nyilacska, azt a feladatot végrehajtsa, és van neki a képernyőn visszajelzés is. Értem. Tehát egyszerűen azt, hogy a fejében elképzeli, hogy a jobb lábát mozgatja, azokat a jeleket már a gép tudja használni. Így van. 10 perc áll rendelkezésre végig jutni 8 darab pályán. És akkor az nyer, aki minél több pályát tud teljesíteni. Most szeretnék elérni, hogy ez alatt a 10 perc alatt 2 pályán végig tudjon menni stabilan az emberünk. Hogyha ez sikerül, akkor azt tudom mondani, hogy az 5 év munkája az meghozta gyümölcsét. Úgyhogy ez lenne a cél. Akkor adjunk neki egy próbát. Ez már... A jobb kéz az amúgy nem adja magát. Jobb kéz nem adja magát, de az első feladatnál nem kell. Na, hát akkor felkészülni. Vigyázz! Kerekes széket át kell navigálni az akadályok között. Az asztaloknak neki lehet menni. Yes! És akkor most egyenesek? Nagyon kell koncentrálni, hogy megfelelő időzítéssel menjenek ki a gondolati utasítások. Ez már jó. Ez jó lesz? Nyomjad előre, Zoli. Gyerünk! Hát ez eszméletlen. Majdnem meg volt. Hát ez Itt a vége felé valami elferdült, de amúgy itt a rutin az már nagyon kijött az elején. Hát erre még bőven van időtök felkészülni, de ez nagyon-nagyon lelkesítő. Ez mindig kevés. Az volt a legnagyobb kihívás benne, hogy tényleg az adott feladatra tud koncentrálni, és kizárni közben mindent, ne az, hogy az adott feladat közben például bevillan, hogy elfelejtettem egy e-mailt elküldeni, hogy bennem kell még tejet vagy valami,
mert tényleg csak erre is minden mást kizárni. Akkor ez, ha jól értem, egyébként ez nagyon hasonló egyfajta meditatív folyamathoz, nem? Ahol az ember próbálja a cikázó agyát egy irányba terelni. Most itt mi arra törekszünk, hogy aranyat nyeljünk, vagy van-e valami magasztosabb, tudományos célja ennek a versenynek? Természetesen ennek a versenynek nem az aranyéremnyerés az elsődleges célja, hanem inkább az a célja, hogy megmutassa az embereket, akik ezt használják, és akár katalizálja a kutatási területet. Az a nehéz ebben a versenyszámban, hogy nehéz kitalálni, hogy hol van a probléma. Mert egyszer van egy emberünk, akinek megfelelően kell gondolkoznia, és a szakirodalomban létezik a BCI illiteracy, tehát hogy vannak olyan emberek, akik bármennyire is egészségesek, vagy épek, vagy jó a képzelő erejük, egyszerűen nem tudnak használni egy ilyen eszközt, mert a biológia ennyire sokrétű. Tehát ha jól értem, akkor simán lehet, hogy mi most idejöttünk, tök jól eldumáltunk, és aztán én oda bemegyek, és semmi nem fog működni egyáltalán. Ez is előfordulhat, igen. És ennek van valami külsőleges jelzőérték? Nincs. Egy valaki túl kopasz hozzá, és az így nem működik? Vagy? Nem. A haj az alapvetően azt szokták mondani, hogy gátló hatású a jelek kijövésében, de aki naponta borotválja a fejét, az szintén gátló hatású lehet, mert megnövekszik a fejbőr a koponyáján. Nem tudok egyértelmű igent vagy nemet előre jósolni, hogy te fogod-e tudni használni, vagy nem, de azért igyekszünk. Biztosan fogom tudni használni. Innentől kezdve, hogy ennyire bizonytalan és kiszámíthatatlan a folyamat, feljött bennem is a versenyszellem, garantálni fogom, hogy a legjobb ember leszek a feladatra. Ezt szerintem ide bekaptam. Aha. Oké. Már nyomja a fejed? Már nyomja a fejem, de azt gondolom, az megfelelő. Akkor jó. Csodálatos. Akkor ide megyünk. Let's go. Fáradj be. Ez egy egyszerűsített rendszer, nem a 64 darab csatornát kaptad meg, hanem egy kicsi eszközt. Pont azért, mivel ez egyszerűsített eszköz, nem is kellett gél, nem kellett egy órát felszerelni, innentől kezdve ez az eszköz sokkal, de sokkal rosszabb minőségű jeleket érzékel, úgyhogy mi most egy picit csalni fogunk. Mivel? Hogy nem közvetlenül a gondolataiddal fogod irányítani a gépedet, hanem az izomaktivitáshoz köthető rágással. Lelajzítom magam. Ezt hallottad? Hallottam. Oké, ki vagyunk lazulva, gyerekek. Mehet. Figyelj. Nyugalmi állapot. Most rágjál. Úgy. Már egy kicsit, amikor átment a vonalon. Mehet. Úgy. És akkor most szorít. Oké. Yeah! Hopp, szorít. Még egyet. Még egyet. Jó. És hogyha tartod a nyugalmi állapotot, akkor mindjárt ott vagy a célba. 3, 2, 1. Hey, nagyon köszönöm, meg a menő navigátor vagy. Iszonyatosan jó, hát nagyon határozott. Sajnálom az elkapcsolat. Ez nem egy egyszerű sport, de hát nyilván ahogy az ember jobban megtanulja izolálni, ez biztos könnyebb lesz. Nagyon menő technológia, köszönöm, nagyon fáj. Jaj. Igen, kicsit lukas is a fejed. Tehát én úgy érzem, hogy igen, mint hogyha belecsavarozták volna a koponyába. Ennek a technológiának még kicsit kell fejlődnie, de már most nagyon szórakoztató. Mi itt a BCI kapcsán kérdezősködünk a környéken. Nektek hogyan kapcsolódik a munkátok ehhez a területhez? Amikor a fejünkre teszünk egy kis EEG sapkát, ugye ezt hívjuk nem invazív, szövetet nem sértő beavatkozásnak, ezt nagyjából ahhoz lehetne hasonlítani, mint amikor egy foci meccset szeretnénk követni, de pusztán egy helikopterrel elrepülünk a stadion felett, és kívülről nézzük az eseményeket. Nagyon nehéz bármit megmondani arról, hogy igazán mi történik ott bent. Mindazonáltal, hogyha mélyebbre akarunk menni a megértésben, és utána pedig a kontrollban és az irányításban, ahhoz invazív eszközökre van szükségünk, be kell mennünk és megnéznünk azt a foci meccset, és ez az invazív beültetett elektródák világa. Nagyon szépen köszönöm, hogy fogadott engem. Hol fogadott engem? Mik ezek a lézerágyúk? Ezek kérlek szépen 2 fotonmikroszkópok. Ezekkel vizsgáljuk a különböző állatoknak az agyát. Bele tudunk nézni például a patkányoknak a fejébe, és a kis neuronokat, idegsejteket tudjuk vizsgálni.
Itt az agyat és a számítógépet kapcsoljuk össze valamilyen módon, és ez a mód ez egy kölcsönös mód, tehát egyrészt a számítógép tud valamit csinálni az aggyal, másrészt pedig az agy tud valamit csinálni a számítógéppel. Milyen szinten áll ez, még most csak a gyerekcipőjét próbálja betörni, vagy éppen egy hatalmas előretörés előtt áll? Hogyan tudjuk elképzelni ezt a szakmai területet? A chip technológiáknak a bevezetésével nagyon nagy fejlődésnek indult a BCA technológia. Mindig az a legnagyobb probléma, hogy egy chip az egy szolid, egy szilárd valami dolog, amit ugye bele kell rakni az embernek a fejébe, és ugye az embernek az agya az egy képlékeny massza tulajdonképpen, és hogyha abba egy ilyen szilárd dolgot belerakunk, abból mindig probléma szokott lenni. Általában igen. Egyik az Elon Muskéknak ez a nagyon flexibilis kis elektródájuk, ez egy átmeneti siker lehet, de ugye látjuk azt, hogy nekik is pár hónap múlva ki kell szedni ezeket az implantátumokat. Tehát a legnagyobb probléma most per pillanat az, hogy juttatjuk be ezeket az implantátumokat az agyba, és az, hogy ezek az implantátumok rövid időn, egy fél éven belül sajnos elromlanak. Ez az agynak a reakciója tulajdonképpen egy idegen testre. Na! Akkor nézzük, hogy pontosan hogyan működik ez a gépetek. Amit itt látunk, az egy invazív mikroelektróda, tehát itt a szövetbe be fogunk hatolni, és ez egy sokcsatornás mikroelektróda. Azonak is nagyon vékony tűn, akár több 100 darab érzékelő pontot is el tudunk helyezni. És akkor van ott egy 3D nyomtatott patkánykoponya, ami helyett mondjuk lenne egy valódi. Hogyan biztosítjátok, hogy a megfelelő helyre találjon a gép? Sztereotaxiás készüléknek nevezik ezt az egész pozícionáló eszközt, amit itt látunk, és itt megadott koordináták szerint mikrométer pontossággal tudjuk határolni azt a régiót, amit mi keresünk. És akkor innen a jeleket felveszitek, és az arra a gépre átkerül? Igen, tehát a szúrást követően most már gyakorlatilag bent vagyunk az agyban, azonnal látjuk az idegsejtek aktivitását. Érdekes filozófiai gondolat az, hogy 86 milliárd idegsejtünk van, több ezer bemenetet kap egy darab sejt, több ezer kimenetet küld, és a másodperc 1/1000 alatt, tehát millisekundumos időtartományban ez a hihetetlen komplex hálózat produkálja azt, hogy mi most itt ülünk és beszélgetünk egymással. Az emberek nagyon várják már, hogy dühös e-maileket tudjanak írni az agyukkal a kollégáiknak. Igen. Arról, hogy nem jönnek ma be, és ezt többször meg is írták már e-mailben. Mikor képzelhető el ez a szintű BCI, amikor már mindennapi dolgokra tudjuk használni, nem csak mondjuk orvosi segítségre? Itt a legnagyobb probléma, hogy ezt nagyon nem egyszerű megtanulni. Jó, beraktunk az embernek a fejébe egy chipet, az a chip az érzékeli a sejtjeinek az aktivitását, de nem tudja az ember, hogy mit kezdjen ezzel. Tehát ez egy hosszadalmas tanulási folyamat, ami megtanulja azt, hogy azokkal a sejtcsoportokkal, minek a közelében vannak mondjuk ezek az elektródák, ezeket hogy irányítsa ahhoz, hogy értelmes mondjuk szöveg jöjjön ki a képernyőn. 100 évvel ezelőtt mindannyian meglepődtünk volna, hogyha azt mondom, hogy az utcán nem is tudjuk, hogy melyik embertársunk szívét irányítja egy robot. És ma már, ha felszállunk a 4-es 6-osra, nagy eséllyel ül egy pacemaker beültetett utazó azon a villamoson, tehát ez előre láthatólag az agyunkkal is meg fog történni, és szoknunk kell azt a gondolatot, hogy az agy-számítógép és agygép fúzió az itt van a küszöbön, és Elon Musk kapcsán a sajtó ennek nagyon nagy vízhangot adott, de már a 2000-es évek elejétől jelenleg egyébként 50 darab olyan páciensünk van a világon, aki már ilyen agy-számítógép interfésznek a hordozója. De az látszik, hogy ez akár évek alatt nagyságrendileg skálázódhat. Tehát már most az amerikai gyógyszerhatóság több 100 meg 1000 páciensre adott engedélyt a következő 3-5 évben. Te mitől tartasz a legjobban? Mire kéne specifikusan a legjobban odafigyelnünk, mint veszély? Egy ilyen etikai és biztonsági kockázatot látok arra nézve, hogy a személyiségi jogok és az emberi privát szféra sérülhet. Egyszerűen azért, mert idegen oldali információ kinyerésre alkalmas eszköz van az agyunkban. Meghekkelhetik az agyunkat. Meghekkelhető a rendszer. Végcélja ezeknek a technológiáknak nyilvánvalóan az, hogy az emberi test és az informatika az organikusan, használhatóan, pozitívan működjön együtt. Ez mennyire egy elérhető
cél, mennyire egy sci-fi vágyálom? Szerintem nagyon fontos a szándék, hogy milyen szándékkal akarjuk ezt megvalósítani. Ugye, hogy a Cybathlon verseny is inkább segítő szándékkal katalizálja ezeket a folyamatokat, amivel a számukra pótolni tudunk funkciókat. Tehát ha ilyen céllal valósul meg, én azt maximálisan tudom támogatni. Egyébként én azt látom, hogy még ettől messze állunk. Mire gondolsz, amikor azt mondod, hogy nagyon messze vagyunk? 50 év? 10 év? Mondjuk 20-at be tudok satszolni. A Matrix-tól meg mondjuk még 50 év. Azt addig ki kell húzni. Én kíváncsi vagyok arra a sztékre. Miközben a kutatók azon dolgoznak, hogy elektródáik segítségével neuronjainkhoz csatlakozva teljesebbé tegyék a megsérült emberi életet, a cyberetikusok is próbálják felvenni a tempót és feltérképezni az agy-számítógép fúziót körbelengő morális problémákat és lefektetni a jövő biztonsági alapjait. Céljuk, hogy gondolatainkat, ötleteinket, vágyainkat és érzéseinket ne vehessék el tőlünk már a születésük pillanatában. Ez a játszma még nem dőlt el, sőt, még csak most kezdődik. Londonban látogatta meg Genova Rain biohackert, aki barátaival türelmetlenül menetel a cyberpunk zöldes-lilás neonfényei felé, miközben maga is bizonytalan, hogy mi fog történni, ha óriás cégek és politikusok önmérsékletére bízzuk a tudatunk feletti kontrollt. Transhumanism as a vision. Where do we go after being human? What happens when we go from just being human and then modified human and we're human plus? So, and then what does that look like? And then how far does that go before we no longer identify as human? We're then talking about like uploaded consciousness. So what happens when we no longer need our physical forms? Humans, it's the name of our species, right? We're just mammals. When we no longer have this physical form, how much of this physical form do we change or lose or forego completely before we no longer have the label human? And then what is after that? As I understand, you're a biohacker or a grinder? My background is in psychology and biology, and I've always had like an interest in not just the science, but also science fiction. There was a point where body modification, there were things coming up to do with technology and electronics and sci-fi, things that maybe we only thought about were in the movies or in the games we played. So I started like contacting a few people, putting the feelers out, seeing what other people were doing. Got involved in the community and then started doing some implants. I was like, guys, I've got this cool thing. Who wants a chip? Who's gonna let me put a chip in them? Let's see what this can do. Plenty of my friends were like, yes, me please. So basically how this works, so these are just syringes that are preloaded with the chip. So somewhere maybe around about here, this is where the chip is going to be, and this is just going to push down that like what's inch and a half or something, and that will just deliver the chip into the skin. So you can think of all of these like keys, like whether it's a key to a building, key to a car, key to your safe, key to your PC, key to log into anything. You can use it to log into your phone. It can be used for a lot of things. It's a great technology. Why don't you have one? Because we don't have payments yet. Oh. That is what we're waiting for. That's what I'm waiting for, because we're just not there yet. The issue isn't us. The issue isn't our technology. We could do it in a heartbeat. We could do it right now. The problem, it's the other side. The security protocols that they would have to go through to make a payment for good reason. There are walls there. You can't just clone your card to another chip, and then if we could do that, we'd have big problems. So like no cloning cards and other things for good reason. So the issue we have is getting banks on board. This will happen when a big tech giant gets a hold of this technology and decides to go ahead with it. And they will eventually. They already have that global infrastructure. Like you already have Google Pay, you already have Apple Pay, like they've already done this. So it would take someone like that to be interested in this technology and apply what they already have, and we could do it overnight.
ideally, we look to put it in here. So if you put your thumb in your fist to make a closed fist. Yeah? Yeah, easy instructions, nice. So you can sort of see like you've got this triangle here. Yeah. And what we're aiming for is it to just sit right on the middle here. This gives it its best point of access for when the NFC is trying to read from the phone or the device. These chips we're going to talk about are specified. They have their own function. Could you insert more than one in the same area? So could you like start collecting chips? Yes. Many people have done this. I know some people that have got like 10 chips in various places, or like some on the fingers, some on the backs of the hands and on the wrist. Does your body expel it over time? No, not that we've seen. So because these are in bioglass capsules, it's quite like an accepted substance in the body. A lot of people are scared about this chip. A lot of people are scared about like government will follow me, you know. So what do you say to those people that are afraid of this technology? I mean, so first of all, in terms of being tracked, there's no GPS technology in there. It doesn't work. GPS would require its own power source to be able to do that. That's not in this. This is the size of a grain of rice. That's not happening with this. You have a phone, you have a laptop, you have whatever else that's like in your car or that's going to be tracking you and listening to you and watching you. I'm very surprised that people are still concerned about having a chip in them versus everything else they're willing to carry around on them all the time. My bigger concern than that is that when this does and will go global, this becomes a replacement form of your passport, a replacement form of your ID, a replacement form of your medical data, your criminal record, your benefits, your family history, like everything is in one big database, right? Makes it easier, right? When somebody needs to access these records, say you're applying for a job and they want all of your information, there's like one big global database of all this stuff. So what happens then when this becomes everything that you are is in this chip? So we basically have a socialist issue that's going to approach in terms of this becoming like a class issue. You're going to see like, okay, well, you haven't met the standards this month, you're not achieving enough, your social status isn't high enough. This chip can no longer access hospitals, it can't access transport, it can't access, you're not allowed this job anymore, your clearance isn't high enough. So they could like disable the part of your chip's functionality and you cannot take the bus? That's scary. But it won't happen, don't worry guys. This isn't the one you've got to worry about. Like, worry about this in 20 years' time when it becomes mandatory and they're chipping babies at birth and that becomes your ID from the start. There was a time when you were just born and you could just live and you could just be. Now you come with paperwork. Everyone is born with a birth certificate. Right. It's not that big a leap with how we've digitized everything else that we have paperwork at birth. At what point does that become microchip at birth? Nincs cyberpunk és cyborg párhuzamos valóságok nélkül. Miután elkészültek bionikus végtagjaink, és az agyunk akadály nélkül rácsatlakozott a hálóra, újabb általunk teremtett valóságokra is szükség lesz, hogy az elménk avatárja szabadon cikázhasson téren és időn át. Az XR, Extended Reality, egy igazi valóság turmix, amelynek az eszköztárában már a virtuális, a kiterjesztett és a kevert valóságok elemei vegyülnek, hogy még szorosabbá tegyék az ember és a számítógép közötti fúziót. Akkor most durva fizikai síkon, irány Zürich, aztán meglátjuk. Oh my god. I am actually a bird. It is so nice, and here we go in Manhattan. Is this right? Am I flapping my wings correctly? Yes, you do. This does feel like the wingsuit of Spider-Man. Oh! Oh my god, let's see how fast we can go. Oh, this is hilarious. Oh no! So, Max, where are we and what are we doing here? You're here in the headquarters of the company Somniax. That's a company I started. We recreate the dream of flying. So you have a simulator, we call it the Birdly, which gives you the ability to fly as a bird.
We started at the university to explore the power of virtual reality, and we were mostly interested was actually how can we get the whole body into VR. Usually you only have glasses, the headset, the ears and so, but we wanted to get the whole body in it. And since we are an art school, we are always very interested about dreams of humankind, and one of the oldest one is flying. This does feel like a motorcycle. Yes, almost, exactly. Yeah. Right? That's what we strive for, and definitely when you fly, then you're laying. How would you define XR and what are its main components? I mean, when you talk about extended reality, that's the good thing. It's an X. For me, it's also like a variable. Everything which enhances or overlays your senses. So when you have a head-mounted display, also an HMD, then you can enter into a virtual reality, but the boundaries are very fluid because you can actually feed in real-time data or you can use scanned environments, and then it's maybe still in VR, but with an anchor in reality. But then you can also do see-through VR, where you have augmented reality, and so the borders are very fluid. So moving back to your product, the Birdly, what kind of XR technologies are we combining here? With Birdly, you combine the classical VR, but you also put in some simulated technology. You could also say a little bit of robotics in that sense, you know, because we have actuators, and I strongly believe if you do a simulation, you cannot just do it passively. Sometimes the environment moves you, and that's what we tried with the Birdly. So when you're flying, you're moving in space, but sometimes wind pushes you somewhere else, and this you have to do actively. You cannot just be flying passively when you lay on the ground, and that's a big challenge for virtual reality at all. I love this place. All right, let's gain some speed. Here we go. Let's try to find some famous landmarks here in New York City. Mi a legnagyobb hiányossága ennek az XR világnak, és mit látsz a következő nagy ugrásnak? Még mindig a technológia a nehézsége a legnagyobb hiányosság. Tehát ugye az eszközök azok még mindig nagyok, túl sok energiát fogyasztanak, energia az hő, túl sok hőt adnak ki, emiatt a számítókapacitást vissza kell venni, hogy ne legyen túl meleg az eszköz, emiatt a tartalom nem olyan kidolgozott, nem olyan részletes, mint mondjuk egy asztali játék PC-n. A következő nagy ugrás az abban lesz, hogy lecsökken a mérete ezeknek az eszközöknek, és a beltéri helyzetfelismerésből kimegy az ember egy utcára, egy városban, és egy szó legszorosabb értelemben egyedi élményen fog keresztül menni, mert át lesz rajzolva neki a városnak egy része, csak neki csak akkor, csak arra a pillanatra, és mindenki párhuzamosan egy más élményt él át ugyanabban a fizikai térben. In this experience, yes, you're a wingsuit pilot. All right, here we go. Give you the headset Thank again. you. Okay. So. Oh my God. Oh, this is different. Okay, put yes. on your plugs and... I will, and you have to fly through the circles, I imagine. Exactly, yeah, and you just have to survive. All right, I will. Oh, here we go. Woo-hoo. All right, this was the easy part, huh? Yeah. Oh, there are obstacles now. Here we go. The sound design is very comforting. Close to the goal. Yes, you got it. In a couple of years' time, we will be able to move into an AI reality and just move around it. Would you consider that technology to be safe for the general public in the sense that we might get lost in these worlds? The technologies which we have now are not already safe. I mean, when you just take the cell phone abuse or use, it's also not safe in that sense, how many hours people spend for it. And so we are good actually in starting new developments, but we are not that good in regulating ourselves. That will be definitely a huge and massive challenge for society and for our civilization. Most ugye elsősorban technológiai limitációs okokból, meg lássuk be azért orvoslimitációs, meg orvosetikai okokból, de ugye a szenzorainkat stimuláljuk. Ha ezen túl tudunk lépni, és például
akár az input területén a kézmozgás, vagy a kézmozgással fizikai gombok nyomogatásának érzékelésé helyett mondjuk például idegpályákon való információáramlást érzékelünk. Akkor például úgy tudunk már inputot beolvasni, hogy az ember nem mozgat izmot hozzá, hanem csak szószoros értelemben rágondol arra a tevékenységre, és ez mint input jelentkezik meg egy ilyen rendszerben. Ugyanúgy az ember által, az ember felé továbbított élmények területén pedig, hogyha kikerüljük az érzékszerveket, akkor valójában tényleg az, hogy ott állsz egy térben, vagy ülsz egy térben, úgy néz ki kívülről, mintha ott csak a tájban gyönyörködnél, és egyébként nem csinálnál semmit, vagy egy zenmesterként ott meditálsz, és eközben pedig egy nagyon gazdag vizuális és audio tartalmat élsz át, és közben te is adsz bele ebbe a tartalomba, adsz inputokat, úgyhogy közben nem mozognak az izmek. Mit gondolsz, hogy mi a legnagyobb veszély a társadalom számára az ilyen VR technológiák terén? Az egyik veszély az, ugye most is már túl sok médiát fogyasztanak az emberek, legalábbis sokan így gondolják, és azt képzeld el, hogyha valaki olyan eszköz gyárt, amit te megveszel, az emberek nagy része megvesz, ami minden ébren levő percetben a te közted és a világ között van. És pedig egy okos szemüveg az ez. Fölkelsz, fölveszed, és azon keresztül nézed a világot, mert azon keresztül látod a tévét, azon keresztül látod, hogy merre kell menjél, mindent ezen keresztül látsz. Ez nem napi 3 óra képernyő előtt, ez minden ébren levő perc képernyő előtt. És akkor ez nagyon messzire tud menni. Ugye, hogyha belegondolsz, hogy a reklámiparban, hogy átírja szépen a reklámot, és a reklámplakát az neked van szépen egyenre szabva az utcán megjelenítve, a bolt kirakatában a neked való ruha van kirakva, tehát a személyre szabásnak a továbbvitele ugye nem csak a virtuális felületeken, hanem a fizikai térben is, az szintén egy elég erős változtatás. És akkor, hogyha disztópikus irányba akarunk elmenni, akkor a YouTube-on tudjuk, ugye, ha nem fizetünk, jön a reklám. Hát itt is lehet, hogy ha nem fizetsz, akkor nem látod az valóságot, hanem csak a neked generált valóságot, tehát hogy kvázi be is tudja szűkíteni a valóságodat, hogyha így nézed. Itt nyilván a társadalmi kontroll, a társadalmi diskurzus, az emberek mit fogadnak el, mit nem fogadnak el, ami igazából minden technológiánál meg lezajlik ez a párbeszéd, úgymond, és ez a kollektív döntéshozás, hogy mit látunk jónak belőle, és mit nem. Ugye ennek itt is meg kell történnie. Most, hogy a különböző projektált valóságok, a jelen és a jövő idősíkjai végleg összekeveredtek a fejünkben, érdemes egy kicsit fékezni és kibogozni, hogy hogyan fogunk tudni élni a tudomány és a technológia által felkínált elképesztő lehetőségekkel, amikor az ember-gép fúzió eddig bemutatott lehetőségei kilépnek az orvosi alkalmazások szűk területéről és meghódítják mindennapjainkat. Ezen a ponton majd végleg elmosódnak a határok, a gondolatok és a szavak, elme és számítógép, valóság és valóság között. Ennek már érezzük az előszelét. Sokan szkeptikusak a jövővel kapcsolatban, én sem vagyok nyugodt, de mégis gyermekien kíváncsivá tesz, és alig várom, hogy minden cybercuccot kipróbálhassak. Egy biztos, 30 év múlva, amikor egyesek szerint kb. Így fogok kinézni, az ember és gép fúzió és más életminőségjavító technológiák segítségével szeretnék fizikai és mentális korlátoktól mentes, aktív életet élni, főleg úgy, hogy cserébe nem kell lemondanom a saját elmém és pazar gondolataim tulajdonjogáról.